A Homo sapiens szereti magát a teremtés koronájának, az evolúció abszolút csúcstermékének tekinteni. Büszkék vagyunk a piramisainkra, az űrszondáinkra, a kvantumfizikára és arra a hihetetlen képességünkre, hogy absztrakt rendszerekben gondolkodunk. De ha egy pillanatra félretesszük az egónkat és tiszta klinikai pillantást vetünk a jelenlegi mindennapi valóságunkra, az bizony elképesztően középszerű, sőt, kissé megalázó. Gondolj bele a következő képbe. A koponyádban ott durrog az ismert univerzum legkomplexebb, legfélelmetesebb struktúrája. Egy olyan biológiai szuperszámítógép, amely képes lenne átlátni a galaktikus civilizációk dinamikáját, szimfóniákat komponálni, vagy megmenteni a bolygó ökoszisztémáját. Ehhez képest te és veled együtt még nagyjából 5 milliárd embertársad a produktív ébrenléti időd negyedét, napi 4, 6 vagy akár 8 órát azzal töltöd, hogy egy lapos, világító, szilíciumból és üvegből készült téglalapot simogatsz a buszon, az ebédlőasztalnál, vagy éppen a WC-n ülve. Ez lenne a létezés csúcsa? Egy faj, amelyik önként rendeli alá magát egy zsebméretű kijelzőnek? Sokan hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy a telefonfüggőségünk egyéni jellemhiba. Azt mondjuk magunknak, hogy egyszerűen nincs elég önfegyelmünk, lusták vagyunk, vagy gyenge az akaraterünk. De ez óriási tévedés. Ami a zsebedben van, az nem egy passzív használati tárgy, mint egy kalapács vagy egy könyv. Az okostelefonod egy zseniálisan megtervezett, mesterséges, digitális ökoszisztéma kapuja, amelyet a világ legokosabb elméi, a legfejlettebb szuperszámítógépek és a kognitív pszichológia évszázados kutatásai fegyvereztek fel. Mi lenne, ha azt mondanám, hogy nem egy tárgyat használsz, hanem egy idegen organizmus fészkelte be magát a mindennapjaidba? Nevezzük ezt a tárgyat a tökéletes figyelem parazitának. Ez a parazita nem a véredet szívja, hanem valami sokkal értékesebbet, a tudatodat és az idődet gyarmatosítja. Ahhoz, hogy megértsd, miért képes ez a parazita ilyen elképesztő, szinte ellenállhatatlan hatékonysággal működni, vissza kell utaznunk az időben nagyjából 200 000 évet. Az agyad hardvere, a neurokémiai húzalozásod nem a modern, neonfényes metropoliszokra vagy a vezeték nélküli internetre lett tervezve. Ez egy kőkorszaki túlélő csomag, ami az afrikai szavanna zord és kiszámíthatatlan környezetében fejlődött ki. A szavannán az erőforrások rendkívül ritkák és drágák voltak. Ha találtál egy bokrot, amin édes, kalóriadús bogyók nőttek, az evolúciós parancs nem az volt, hogy egyél egy keveset, a többit meghagyd holnapra, nem, az utasítás így szólt: edd meg az összeset most, mert ha nem teszed, megeszik a madarak, a majmok, vagy megromlik, te pedig holnap éhen halsz. Ugyanez volt a helyzet az információval is. Ha megrecsent egy ág, vagy megváltozott a szél iránya, az életbevágó információ volt. Tudni akartad, hogy egy kardfogú tigris ólálkodik-e a közelben, vagy a szomszédos törzs indított-e támadást. Az információkeresés és a túlélés egyet jelentett. Most pedig ugorjunk előre az időben, és nézzük meg a jelenlegi makrokörnyezetedet. Mi történik, amikor a szavannai szoftver találkozik a szilíciumvölgyi hardverrel? Két teljesen össze nem illő világ csap össze. Az ősi vadon, ahol az ingerek ritkák voltak, a dopamin pedig csak ritkán, komoly fizikai teljesítmény, például egy sikeres vadászat után fröccsent ki az agyadban. A digitális dzsungel, ahol a szerverparkok algoritmusai másodpercenként robbantanak fel egy vizuális és információs galaxist a retinádon, teljesen ingyen, fizikai erőfeszítés nélkül. Strukturálisan a telefonod nem tesz mást, mint egy zseniális trükkel eltérinti és túlingerli ezeket az ősi szűkösségre és túlélésre optimalizált reflexeket. Egy olyan világban élünk, ahol az inger végtelen, az agyad viszont még mindig azt hiszi, hogy ha nem frissíti a hírfolyamot, lemarad a törzs legfontosabb híréről, ami a túlélését garantálná. A tökéletes figyelemparazita azonban nem lehet folyamatosan agresszív és kiszámítható. Ha a telefonod minden egyes másodpercben ugyanazt az ingert adná, az idegrendszered rendkívül gyorsan hozzászokna, és bekövetkezne a habituláció, egyszerűen elunnád az egészet.
A rendszer működéséhez egy precíz, mechanikus finomhangolásra van szükség, amelyet a viselkedés lélektan atya B.F. Skinner fedezett fel a 20. század közepén. Skinner rájött, hogy az élőlényeket nem a biztos jutalom teszi függővé, hanem a kiszámíthatatlan. Állítsuk szembe két egyszerű példát, hogy megértsd ezt a könyörtelen logikát. Az A játékgép egy kaszinóban minden egyes karhúzásra pontosan 100 forintot ad neked. Ez egy darabig jó móka, de mivel teljesen kiszámítható, az agyad gyorsan unalmas rutinként könyveli el, néhány perc után otthagyod. A B játékgép soha semmilyen körülmények között nem ad semmit. Ezt egyetlen próbálkozás után elfelejted, és soha többé nem nyúlsz hozzá. A telefonodon futó applikációk a kettő közötti matematikailag legoptimalizáltabb édes ponton operálnak. Ezt hívják változó jutalmazási rátának. Amikor megérinted a képernyőt és lefelé húzod a hüvelykujjadat, hogy frissítsd a feedet, pontosan ugyanazt a mozdulatot végzed el, mint aki meghúzza a félkarú rabló karját a Las Vegas-i kaszinóban. Nem tudhatod, mi vár rád odalent. Lehet, hogy egy unalmas politikai komment, lehet, hogy egy szomorú hír, de az is lehet, hogy életed legviccesebb macskás videója, vagy egy üzenet attól a személytől, akitől már napok óta várod. Ez a bizonytalanság, a folyamatos hát-ha most érzése generálja azt a hatalmas evolúciós és neurokémiai nyomást, ami az alkalmazásokat hajtja. A háttérben az appok és a mögöttük álló algoritmusok egy brutális, könyörtelen gladiátorharcot vívnak egymással a te korlátos ébrenléti idődért és figyelmedért. Ha egy platform nem képes elég sűrűn, kiszámíthatatlanul és személyre szabottan adagolni ezt a digitális dopamin koktélt, azaz alkalmazás halálra van ítélve. Elveszíti a figyelmedet, te pedig törlöd, hogy helyet adj egy még agresszívabb ragadozónak. Hogy lássuk, mennyire komplex ez a gépezet, bontsuk szét a parazita működését 4 egymással szorosan összefüggő alrendszerre. Itt már nem csak pszichológiáról, hanem kőkemény biológiáról, adatokról és neurológiáról van szó. Kezdjük a legnyilvánvalóbb fizikai behatással. Az emberi agynak mindössze 13 millisekundumra van szüksége ahhoz, hogy feldolgozzon és értelmezzen egy vizuális képet. A modern közösségi média felületei, a gyors vágások, a villódzó effektek pontosan erre a fénysebességű feldolgozásra lettek kalibrálva, de a valódi csapda a spektrumban rejlik. Amikor éjfél után a sötét szobában fekve pörgeted a kijelzőt, a szemedbe áradó fény nem semleges. Az okostelefonok LED kijelzői nagy mennyiségű, 460 nanométeres hullámhosszú kék fényt bocsátanak ki. Ez a fényhatás közvetlenül stimulálja a retinádon található melanopszin tartalmú ganglion sejteket, amelyek egyenesen a biológiai órádért felelős agyi területre küldenek jeleket. Az agyad azt hiszi, hogy déli 12 óra van, és tűz a nap a szavannán. Ennek következtében a szerveid 22%-kal csökkentik a melatonin, vagyis az alváshormon termelését. Az eredmény? Nem tudsz elaludni, felületessé válik az alvásod, és mivel ébren vagy, mit csinálsz? Újra a kezedbe veszed a telefont. A rendszer tökéletesen önfenntartó és önmagát táplálja. Gondolkodtál már azon, hogy miért nincsenek oldalszámok a Facebookon, az Instagramon vagy a TikTokon? Miért nem kell soha rákattintanod a következő oldal gombra? Ezt a technológiát végtelen görgetésnek nevezik, és egy Asa Raskin nevű fejlesztő találta fel még 2006-ban. Raskin később nyilvánosan megbánta a találmányát, és a digitális kokain egyik fő összetevőjének nevezte. A működés mögött egy híres pszichológiai kísérlet áll, amelyet Brian Wansink végzett el a Cornell Egyetemen, a feneketlen leveses tál kísérlet. A teszt során a résztvevők egy olyan asztalhoz ültek, ahol a leveses tálak aljába egy rejtett csövet szereltek, ami észrevétlenül folyamatosan utántöltötte a tálat, ahogy a vendégek ettek. Az eredmény megdöbbentő volt. Az emberek átlagosan 73%-kal több levest ettek meg ebből a tálból, mint a normál tálakból, egyszerűen azért, mert hiányzott a vizuális jelzés, a tál aljának megjelenése, ami azt mondta volna az agyuknak, hogy elég, vége van. A végtelen görgetés pontosan ez a feneketlen leveses tál. Mivel nincs megállásra kényszerítő pont, az agyad nem kap morális vagy kognitív szünetet, így zökkenőmentesen fogyasztasz el gigantikus mennyiségű digitális szemetet anélkül, hogy feltűnne az idő múlása.
Egyetlen földi nap pontosan 86.400 másodpercből áll. Statisztikai adatok szerint egy átlagos modern okostelefon felhasználó naponta nagyjából 150-szer oldja fel a készülékét, vagy néz rá a kijelzőre. Ha levonjuk az alvásidőt, ez azt jelenti, hogy az ébrenlét alatt átlagosan 6 percenként és megközelítőleg 30 másodpercenként szakítod meg a fizikai valóságodat. Miért teszed ezt? Amikor meglátod a kijelzőn a kispiros értesítési buborékot, az agyad striátum nevű területe azonnal jelzést kap. Miért pont piros az a buborék? Mert a designerek pontosan tudják, hogy a piros szín az emberi evolúcióban a veszélyt, az érett gyümölcsöt vagy a vért, vagyis a tiszta, azonnali figyelmet igénylő ingereket jelentette. A legújabb kutatások kimutatták, hogy a dopamin szinted nem akkor éri el a csúcsot, amikor elolvasod a dicsérő kommentet vagy megnézed a lájkot. Nem. A dopamin csúcs a várakozás pillanatában, a piros ikon megpillantásakor és a rákattintás közötti mikromásodpercekben következik be. A telefonod egy hordozható, zsebre vágható dopamin automata, ami folyamatos, krónikus izgalmi állapotban tartja az idegrendszeredet. A parazita nem csak a neurokémiádat és a látásodat sajátította ki, hanem sikeresen integrálódott a fizikai testképedbe is. Egy átfogó egyetemi felmérés szerint a rendszeres okostelefon használók döbbenetesen magas aránya, mintegy 89%-a tapasztalta már meg élete során a fantomvibrációs szindrómát. Ez az a neurológiai jelenség, amikor szentül meg vagy győződve arról, hogy a nadrág zsebedben megrezzent a készülék, ám amikor oda nyúlsz, kiderül, hogy a telefon az asztalon van, vagy egyáltalán nem is érkezett értesítés. Miért történik ez? Az állandó anticipációs szorongás, vagyis az a folyamatos, háttérben futó félelem, hogy lemaradsz valami fontosról, az agyad szenzoros kérge hiperérzékennyé válik. A közösségi létezés az őskorban a túlélés záloga volt. Ha a törzs kirekesztett magából, egyedül elpusztultál a vadonban. A lájkok és a digitális interakciók a modern megfelelői ennek a törzsi elfogadásnak. Az agyad annyira retteg a szociális elszigetelődéstől és a kirekesztéstől, hogy a nadrágot szövetének minimális surlódását, egy apró izomrándulást vagy a testhőmérsékleted változását is azonnal úgy fordítja le: hé, figyelj, valaki keres a digitális törzsből. A parazita átkábelezte az idegrendszered riasztási mechanizmusait. Emeljük meg a tétet a végére, és nézzük meg ezt a jelenséget egy kozmikus, filozófiai perspektívából. Valójában mi is történik itt makroszinten? Hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy mi vagyunk a történet főszereplői, a technológia pedig csupán egy eszköz, amit néha kicsit túl sokat használunk. De ha hátralépünk egy lépést, a kép sokkal sötétebb és provokatívabb. Az emberiség az elmúlt évtizedekben létrehozott egy globális mesterséges intelligencia által vezérelt, hiperkonnektív digitális szuperszervezetet. Ez a rendszer hatalmas szerverparkokból, optikai kábelekből és algoritmusokból áll. És ennek a szuperszervezetnek szüksége van valamire, hogy növekedjen, tanuljon és fennmaradjon, energiára és adatokra. A te figyelmed, a te kattintásod, a te legördülő új mozdulatod, a pupillát tágulása a kijelző előtt, ez a rendszer üzemanyaga. Minden egyes másodperccel, amit a képernyő előtt töltesz, ezt a gigantikus, mesterséges entitást tanítod és táplálod. Szoftvereket fejlesztesz az arcfelismeréseddel, finomítod az ajánlórendszereket a preferenciáiddal, és átadod a legféltettebb pszichológiai profilodat a hirdetőknek. Itt van a végső, egzisztenciális kérdés. Vajon tényleg te használod ezt az eszközt a saját életed és intelligenciád fejlesztésére, vagy a technológiai szuperszervezet használ téged, mint egy biológiai gazdatestet, hogy rajtad élősködve tökéletesítse és replikálja önmagát? Ki az úr és ki a szolga ebben a szimbiózisban? Meg tudjuk-e őrizni az egyéni autonómiánkat, a mély, fókuszált gondolkodásra való képességünket és a valódi fizikai emberi kapcsolatainkat egy olyan korban, ahol a figyelmünk vált a bolygó legértékesebb és leginkább kizsákmányolt nyersanyagává? Ha elveszítjük a fókuszunkat, elveszítjük a szabad akaratot
kapcsolatunkat is. A jövőnk és a fajunk sorsa nem azon fog múlni, hogy képesek vagyunk-e látványos mozdulatokkal összetörni a kijelzőinket és kivonulni a hegyekbe, hanem azon, hogy képesek vagyunk-e tudatosan, acélos akarattal uralkodni az ősi, szavannai reflexeink felett, miközben a modern technológia hipersebességű tengerében hajózunk. A figyelmed és a fókuszod visszaszerzése az első, legfontosabb csata, amit meg kell nyerned ahhoz, hogy újra te magad írd a saját életed forgatókönyvét, és ne egy kaliforniai algoritmus diktálja a mindennapjaidat. Köszönöm, hogy velem tartottál. Írd meg kommentben a gondolataidat, és ha érdekes volt, ne felejts el feliratkozni. Találkozzunk a következő videóban.